Kedves olvasók, egy elfogadásról szóló mesével szeretnék kellemes karácsonyi ünnepeket kívánni a Hamvas Béla Városi Könyvtár olvasóinak. Rénszarvas Rudolf igaz története. A rénszarvasok éjszakon laknak ott, ahol a téli éjszakák nagyon sötétek, hosszúak és hidegek, a hó pedig vakítóan fehér. Itt élt Rudolf is, egy 7 tagú rénszarvas család legkisebbje, akinek volt egy nagyon különleges tulajdonsága. Ha boldog vagy mérges volt, esetleg meghatódott valamitől, az orra olyan pirossá vált, mint egy paradicsom. Sőt, mi több, még világított is. A szülei és a testvérei imádnivalónak találták a hangulatjelző nóziát, de az óvodában nagyon sokan kinevették és csúfolták emiatt. Rudolfnak vörös az orra, Rudolfnak vörös az orra, kiabálták gonosz kacajjal. A helyzet sajnos az iskolában sem lett jobb, így Rudolf mindenáron titkolni próbálta a különleges tulajdonságát. Fekete festékkel kente be az orrát, de a fény még azon is átütött. Szegény Rudolf nagyon sokat sírt, és olyan rosszul érezte magát a csúfolódások miatt, hogy még a szülei és a testvérei sem tudták megvigasztalni. Telt múlt az idő, és közben Rudolf egy szép, erős és gyors rénszarvassá cseperedett. Akkoriban a télapó éppen 2 fiatal és ügyes rénszarvast keresett a számhúzói közé. Ezért ő is jelentkezett a válogatásra. Nagyon izgatott volt, hogy találkozhat a télapóval, amikor azonban szemtől szembe találta magát a fehér szakálúval, az orra szokás szerint vöröslött és vakítóan világított. Nagyon szép és erős vagy, fiatal barátom, de félek, hogy a kisgyerekek könnyen megijednének a vöröslő orrodtól, ezért nem választhatlak téged a számhúzóim közé. Sajnálkozott a télapó. El sem tudjátok képzelni, hogy milyen szomorúságot és fájdalmat érzett Rudolf az elutasító válasz miatt. Nézzétek, mutatott az orrára, senkinek nincs szüksége egy ilyen különc rénszarvasra. Zokogott keservesen, hosszú órákon át az erdei mókusoknak. Csak késő este ért haza, a szülei és testvérei már aggódva várták, mert hallották, hogy mi történt a télapónál. Bármennyi szeretetet és kedves szót kapott a családjától, Rudolf vigasztalhatatlan maradt. Ezután próbált nem gondolni a történtekre, gyakran meglátogatta mókus barátait az erdőbe, akik mindig kedvesen fogadták. A kis barátainak és a családja szeretetének köszönhetően Rudolf idővel megnyugodott. Közeledett a karácsony, az időjárás pedig egyre rosszabbra fordult. Télapó a manói segítségével szorgosan készült az ünnepekre, de egyre jobban aggasztotta, hogy az ajándékoztás éjszakájára különösen rossz időjárást, nagy havazást jósoltak. Hogyan fogom megtalálni az utat a gyerekekhez, ha ilyen erősen havazik? A szán elé fogott rénszarvasok az orrukig sem fognak látni ebben az időben. Aggodalmaskodott a télapó, aki bizony egész éjszaka nem aludt. Gondolkodott, még nem eszébe jutott az a különleges, fiatal és erős rénszarvas, akinek piros orra úgy világított, mint egy reflektor. Alig várta, hogy felkeljen a nap, reggel első dolga volt megkeresni Rudolfot. Emlékszel rám, kis barátom? Kérdezte a télapó Rudolfot, amikor meglátta. Persze, hogy emlékszem. Szerettem volna a szánodat húzni, de azt mondtad, hogy a vöröslő orromtól megijednek a gyerekek. A télapó ekkor elszégyelte magát. Igen, emlékszem, de azóta beláttam, hogy ez egy különleges tulajdonság. Ha még mindig van hozzá kedved, gyere velem, te leszel az első a számhúzók sorában. A te gyönyörűen világító orrodnak köszönhetően a legzordabb időjárásban is oda találunk a gyerekekhez. Mit gondolsz, segíthetsz a jó öreg télapónak? Rudolf orra vakítóan vöröslött az izgatottságtól, olyan erősen világított, hogy elláttak a jegesmedvék barlangjáig is, ami egy nyapi gyalogjárásra volt tőlük. A télapó akkor már biztos volt benne, hogy jól döntött. Szívesen leszek a számhúzót, az pedig különösen megtisztelő, hogy az első lehetek a sorban, felelte Rudolf, aki majd kicsattant a boldogságtól. Akkor holnap este találkozunk, köszönt el a télapó.
Látnotok kellett volna a többi rénszarvas arcát, amikor mindezt látták és hallották. Ők mindig kinevették Rudolfot az orra miatt, erre tessék, most ő lesz a legfontosabb számhúzó, éppen a különleges adottságának köszönhetően. Néhányan irigykedtek, de a többiek nagyon büszkék voltak rá. Másnap estére valóban zord időjárás fogadta a télapót és a számhúzó csapatát. A sötét hóviharban az orrukig sem láttak. Azaz, az orrukig sem láttak volna, ha nincs ott Rudolf, aki világító orrával beragyogta a sötét égboltot, így nem tévedtek el, és eljutottak minden gyermek otthonába. Másnap este óriási ünnepséget szerveztek a rénszarvasok falujában, és persze Rudolf volt az este sztárja. Ezt a különc külsejű rénszarvast úgy ünnepelték, mint egy hőst. Meg is érdemelte a felhajtást, hiszen neki köszönhették, hogy a télapó épségben megjárta az útját, és minden gyereknek örömet okozott az ajándékokkal. Rudolfot ezután már senki sem csúfolta az orra miatt, ő pedig még sok-sok éven át boldogan segített a télapónak, és hozott fényt a sötét éjszakába.